25 másodperc. Mi van itt? 15, 200 és bal 221, két gumi. Figyeljél, mert mindjárt indulunk. 5, 4, 3, 2, 1. Rajtolunk, Bazsikám, 200-zal kezdünk. Majd utána a 200 végén bal 221, kettő gumis. 221, kettő gumis. Majd utána jobbig. Jobbig után 200. Itt a jobbig után 200. Utána figyelj, a jobb 230. A jobb 32, csúszós a hív, és két gumi, és balív. Balív. A balív végén a bal 2, egy gumis. Itt az egy gumis. Majd 400. 400 végén jobb egyet dobál. Utána mehet a 150. Itt a jobb egy dobál, majd 150. 150 végén jobb 111, 3 gumi. Figyelsz a 3 gumira. Majd utána 30. Itt a 3 gumi, majd 30 és jobb egy mehet, utána 100, jobban menjél, és a végén lassított, mert itt van a kikerülős lassító szembe árok, bemegyünk balra. Majd 100 és sima bal. Sima bal után 200, hadd menjen. A végén nagy fék, mert bal 4-et azt tövezed. Bal 4-et itt azt letövezed. Majd utána 100 a balon. És jobb 33, két gumi. Jobb 33, két gumi. Ez sodor, figyeljél. 2 gumi, és utána jön a balív. Balív után 100 a jobbon, 100-ra figyelsz, mert a végén bal 3 dzsuga. 2 gumival, bal 3 dzsuga. Majd utána 100 egyenesen is a jobb 3 rövid. Itt a jobb 3 rövid, gumis. Figyeljél, mert egy gumi, két gumival, bal 22 sodor, két gumis, utána jobb 11. Itt a jobb 11, két gumis, rajta bal 3 rövid. Figyeljél a végén, a bal 3 rövid. Itt van, majd utána sima jobb. És sima bal. És utána 30 és jobb 2 gumis, itt a jobb 2 gumis, rajta a sima bal, itt a sima bal, rajta a sima jobb, és azon rajta bal 33, 2 gumis, 33, majd sima jobb, és a sima jobb után bal egy bentart gumis, utána figyelsz a jobb 31, itt a 31, dukkanós, majd utána sima bal után 100, dukkan a jobban menjél, és bal egyet letövezed, itt a bal egyet letövezed, hogy 30 után jobb 2 bent tartod rajta, bal 33 dzsuga, itt a bal 33 dzsuga, ez az, majd 20 után bal 32, majd 20, és jobb 334, 4 gumival, 334, rajta bal 2, az gumis, a bal 2 gumis, utána jobb és 250 a balon, majd jobb 111, 2 gumis, a végén 20, és a 20 végén nagy fék, mert bal 5 jobbal itt van a lassító, és itt a bal 5-ös, rajta a jobb 5-ös. Majd utána 100, 100 végére 300, 300 nagyon dobálós, okosan menjél. 300 végén balív dobál, a kövekig megy. Figyeled a köveket, utána 50 után pedig nagy fék, mert jobb 3, 2 gumis. Itt figyeled majd a jobb 3 rövid. Itt a jobb 3, 2 gumis. Majd 30 és bal 21. 2 gumival, majd 30 és jobb 131, 2 gumival. Itt a jobb 131. 2 gumival, majd 20 és jobb, 33 a vége, nagyobb dobott a, figyeljél itt egy ilyen dobálós, és 20 és jobb egy, és végezem a bal 44, 144, 4 gumival, a közepe dob, majd 150 le, bal egy, 2 gumival kiengeded, és 400, itt hogy menjen a 400, ez csillagos rész. 3-szor dob, figyeled az elejét! Ez az! 400 végén jobb ív, az mehet! Itt a jobb
Jobbik mögötte 200. Ez az. 200. A végén sima bal után 150. Itt 150. A végén jobb 11-2 gumi korán. Kettőgumis. Vagy 20 és jobb 2 gumis. És rajta bal 2 gumis. Jobb 2 és bal 2 két gumival. Majd 150 a balon. Utána jobbig után 30 és jobb 2 tempó. Jobbig 30, jobb 2 tempó. Ide ér, jobb 2 tempó. Majd 150 és bal 1, az mehet itt a bal 1. Majd mögötte 100. 100 a balon, majd sima jobb, és 50, és bal 2 tempó. Bal 2 tempó, utána 400. 400 a végén, ott a lassító. Vigyázz a lassítóra! És még egy lassító, és utána bal 2 csúszós. Bal 2 csúszós, majd 100 a jobban. Itt a bal 200 a jobban, és a balív mehet. A balív után 50, itt a balív 50, majd jobbig 2 gumival mehet. Itt a jobbig 2 gumival mehet, majd sima jobb. A sima jobbot végezem, a bal 3 picit mehet, itt a bal 3 gumis. Majd utána sima jobb után 100, 100 után jobb 2 korán mehet, itt ez korán mehet, mögötte 100, jobban menjél, majd sima bal a domb mögött a sima bal után 50 és sima bal, majd 100, és a bal 1 a dombig mehet, utána jobb egy gumis, itt a bal 1, utána jobb egy gumis, és 150. 150 után sima bal, sima jobb, majd 100 a jobbon, és bal egy gumis, figyelj, sima jobb, sima bal, és bal egy gumis, itt a gumis, 150, és jobb 3, itt a jobb 3, oké, itt a jobb 3, majd 150, és bal 3, a sodor a bal 3, tehát bal 3 sodor, és 100, 100 a jobban, és bal 2 sodor, figyeljen, 2 gumi, és 30 és jobb megy tovább, itt a jobb megy tovább, majd 250, és jobb 2 gumis és a fél. Vigyázz, ez dobálós! Vigyázz! Ez az. Bazd meg, de jó volt ez, geci! Gratulálok! Hallod, annyira segítettél, hogy beszarok. Igen? Nagy